és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. Kedves testvéreim, 40 napja Urunk születésének örömünnepét ültük, és ma van az a boldog nap, amikor arra emlékezünk, hogy Jézust Szűz Mária és Szent József bemutatta a templomban. Ő ezáltal látszólag csupán az ószövetségi törvényt teljesítette, voltaképpen azonban hívő népével találkozott. Azok a jámbor öregek, akik a Szentlélek késztetésére a templomba mentek, és ott szintén a Szentlélektől megvilágosítva felismerték az Urat, örvendező lélekkel tettek tanúságot róla, és dicsőítették őt. Hozzájuk hasonlóan minket is gyűjtsön egybe a Szentlélek, járuljunk Krisztus elé, találkozzunk vele, és ismerjük fel őt a kenyértörésben addig is, amíg majd nyilvánvaló dicsőségében újra el nem jön. Most a gyertyák megszentelése következik. Könyörögjünk! Istenünk, Te vagy az igazság napja, tőled ered és belőled sugárzik az örök világosság. Áraszt híveid szívébe kegyelmed állandó fényességét, hogy mindnyájan, akikre szent templomodban ezeknek a gyertyáknak fénye sugárzik, eljussanak a dicsőséged boldogító fényébe, Krisztus, a mi Urunk által. Amen.